Báthori István Múzeum. Nyír Bátor a magyar középkor gazdag örökségével fogadja a városba látogatókat. A település története évszázadokon keresztül egybefort a bátori családdal, melynek birtoka, otthona és temetkezési helye volt. Ma a Délnyírség gazdasági, kulturális és hagyományőrző központja. A gótikus fél ezer éves templomai mellett mindezek őrzője, ápolója, bemutatója a Báthori István Múzeum. A 18. században épült egykori minorita kolostor gyönyörű épületében lévő múzeum 1957 óta számos érdekességet tartogat a látogatóknak. Vonzereje az igen jelentős régészeti, történeti, néprajzi, fegyvertörténeti, képző és iparművészeti gyűjteményeiben lakozik. Ilyen állandó kiállítás a Nyír Bátor város évszázadai és a 70 éves határőr múltat felidéző tárlatok. Itt található többek között a Báthori család vörös márvány sárkányos címerköve, Báthori Gábor szabjája, Bethlen Gábor díszkardja és az 1511-ben Firenzében készült templomi ülőpad kisebbik padsora, mely eredetileg a bátoriak Szent György nevét viselő templomában állt.